szervert, ami nagyon jó, és hogy banizok rajta. De most nem fogok menni 2000-rel, meg 1500-al ilyenekkel, mert annyival fogom maxra 1900 hülyesek, talán 2000-1800 maxom. És akkor most azért nem fogok gyorsan menni, mert most mutatom a kezdőknek, hogy kell banihoppozni, úgyhogy most már ilyeneket csináljanak. Ilyeneket. Na, ugye ahogy tanítottam az első videómban, AD bal, AD jobbra, AD, AD, AD fordítva, 20 minutes remaining. na nagyon jó vagy akkor, ugye? Jó. Prepare to fight. Tudjátok, hogy mindig ezt szeretem, mert a fegyver. De nem fogom jött. Bármilyen tudtam mertem a kezdetekbe. De késsel kezdjétek el a bunny hoppot. Ó, basszus, belegondoltam. Na. Nagyobb nektek valami. Itt szabálytalan, ha fönn van egy admin, mert több játékos ide nem menjetek be. Na, felugráltok ide. Látjátok, milyen jó. Jó, akkor itt a trükk. Pálya vége, ugye? Ide nem mentek. Édes vagy. Igen. Csak egy ugrásnál bőverítek a helyeteket. Most csak azt azért mutattam be már többiek kedvéért, mert kértétek, hogy vannak-e bugjai. Ez bug, amit ismert, és ezt a bugot ismerem. Csak... Na. Tudom, hogy nem a szorulban vagyok, mert megy a videó, és mondom a kezdőknek a kedvémre. Én szépen megnézem, megfekszem. Koncentrálok, mint egy huma. Hogy szarálnám meg a lukatba. Ez az! Rohadást kapnom el. Hogy a kíkkal alanyját úrkodom. Dobd meg. Szigici, nem tudom, hol vagy. Tudom, hogy kezdem. Nem jó vagyok, mert nem tudok csinálni. Ez megvan a megoldás. Ezzel elbaszolunk. Jaj, gondolom, hogy valami arra most itt akarok menni. Akkor inkább. Na basszus! De meg kell ölni magukat. Jaj, ez még ide. Megyek! Prepare to fight. Létezik az emberkinek. A szoktak érsenek nem volt. Majdnem. Igazi van. Bárci, fölé hajol.
ahogy nézzétek meg ezt a videót, amit most mondok, a linkben le is írom a leírásba, ezt a neve a videónak, hogy mi is. Ja igen, ilyen például, hogy hajlak. Nagyon elvetem őt a Zsolány. De szúrnám. Bocsánat, éköm. Tudom, hát amúgy csak hogy unatkozok, és felvettem el a videót. És akkor így. Unatkoztam. És akkor unatkoztam, és akkor felvettem egy videót. Pillanat. Kivágok egyrészt. Iszok is valamit. Pillanat, kivágok valamit. Na, vissza is ittam. Bocsánat, na. Akkor mi is? Akkor tartottunk. Tehát unatkoztam, videóztam, feltettem, mint viccelek, ez az OVF, unatkoztam, videóztam, feltettem, és tényleg majd, ha nézitek Lucky-t, akkor helyes. Valaki nem nézi Lucky-t, nem szereti, az egy nagyon vonz. Lucky-t mindenki szereti. De nem a roller márkára, meg ilyen márkára, hanem van egy olyan videós, hogy Luxkej. Nagyon jó videós, nagyon sokat szoktam rajta nevetni.